Ha 2 nappal fiatalabb lennék, valami koncertre rendelnék helyet, ami áprilisban lesz az A38-on. 2 természetesen, hogy egy a hiányodnak is legyen, ha már így rajtam maradt, ha már úgy itt van velem. Mert nálam mindig van helye, amit csak ő tud kitölteni. Úgy, ahogy a púrhab tömi ki az íveket és a mélyedéseket. Bérelt helye vanna. Bár jobb lenne, ha ritkábban vanna, és végre összeszednéd magad, és nem csak hajnalba hívnál részegen, hogy jöjjek és nézzem, ahogy terjed valami fekete folt a szíveden, ami nyilván valaminek a helye. Az enyém, vagy egy halálcsillagé, és valamit gyorsan csináljak vele, mert szerinted az enyém. Az az űr, amit most annyira mélyen a combjaid között érzel, ott, ahol még érzel valamit, ami nem harag, vagy félelem, csak egy farok és a tartozékai. Úgy hívják Zoli. Szegény Zoli, egészen pontosan.